Esse át a szívem. Előbb majd számot valami. Ez szerintem csak nekik kell, és azt mondom. De nulláról is. Szíva. Nem, de Stoppanunk. Aztán 14. El szoktak törni ezek a... igen, az egy Na tudtam, hogy ez át. 1. Ne dramatizáljuk a szenvedést, ne panaszkodjunk, mert azzal még soha nem oldódott meg semmi. 2. Vegyük észre az élet apró örömeit és örvendezzünk, mert az az élet művészete. 3. Ne gondoljunk, hogy eleve különbek vagyunk másoknál, hanem adott helyzetben mutassuk meg, hogy így van. 4. Akinek van hova kapaszkodnia, annak könnyebb elviselni a szenvedést. Mi, hívők, Istenbe kapaszkodunk, és az ő segítségével még a földi poklot is túl tudjuk élni. Laci Datya.